Megyek, merre menjek? Na, küldjétek gyerekek! Nem lehet pörgetni. Nem lehet pörgetni. Hol vagytok? Én késsel vagyok, nehogy lelőjetek. Jó, hallod, Mortal Kombatozzunk, vagy mi ez? Hát ez idióta! Várjál? Hogy lehet ilyen retardált gyökér? Én nem vagyok az. Ne lőjél, ne lőjél! Ne lőjél már te! Hát mondom neki, ne lőjön erre! Csomber, oda jön elém, azt lelő! Hát a retardát! Ne lőj, ne lőj, ne lőj! Ne lőj, ne lőj, ne lőj! Ne. Hadouken! A toljuk csocsódnak meg. Szaroljokin! Szarjókin! Na, menjünk csocsózni, geci! Csocsozzon! Na, akkor toljuk neki, bazd meg! Na, csapassuk! Na nem lehet pörgetni! Chelsea! Vagy a izé, Chelsea! jó, akkor Chelsea, hogy örüljön a Juice. Szobd le neki! Nézd meg izé, idehokizik. Ne húgyozz az asztalra! Észre, Ne húgyozz az asztalra, kifuzi! hülye gyerek, direkt nem lőlek le. Ez Jó, oda büntetés megyek. volt, amit lehúgyoztátok az asztal! Hé, de miért? Báni Jobban húzol a golyóba. Báni! Mi? Mi van? Aki úgy jöttem le, hogy jobban húzol a labdát. Menjünk már csocsózni! Hát oda megyek. De megölnek minket. De ez a köcsök, ez you got the wild, we have the coca, ez lelőtt, bazd meg. Én vagyok késes TT, ne üljetek meg. Késes TT vagyok, nehogy lelőjjé. Már akkor bajok lesznek. Hol, na, Valami, én jó itt csajozok, én azt mondom. De ne lőjétek! Nyomorult, rohadjál! De nem kellett volna lőni! Retardált Hülye idióta! Te nyomorult. Köcsög vagy déka. Easy go back. Te easy go back. Retardált fasz! Igen, déka, igen. Tényleg. De béka az egy És buzi, akkor bazd megy a meg. YouTube-ra. Menjünk csocsózni. De ne lőjetek a Csocsó! De engedjél már Csocsó! csó! Putás! Csocsó! senki nem lő kurva. Csocsó! Kis buzik vagyunk, menjünk csocsózni! Itt a Csocsó! homokosok, hoppá, másik ajtó! Másik ajtó! Másik ajtó! Csocsó! Dikka, gyere már, Szivi! Basszam ki a százat, gyere már! Várjátok akkor. Gyere már! Jó van, én izé, Mortal Kombatozok vagy mi azért. De jól Dispike. nézel ki, baby! Hey, baby, te jó vagy. Megfogdoslak. Ez velem jön. Ez velem jön. Oké. Gyere már, kis kurva! Ez is velem van. Látod, tapadnak velem. Jó. Védtek meg a Will. Én vagyok a csajmágnos. Ne lövöldözzetek, itt barátság van. Velem jönnek. Osztatok kurvákat De is, megbasználak, hoppá. kis fekete Osztatok egy kurva! kurvákat is. Mekkora pedofil állat vagy. Milyen jó sege van! Jó De seg. nem? Milyen jó sege van! Ja, Basszom! Jó segge. Tiszta jó! ja. Na, Szerintem tiszta király. Várjál rá, hogy ez a pisztola hozzá. Dick, hello! Én már tették neki, hogy ráhagyozok. Figyeld már, hallod, hagyozok neki. Nem marad benne a falba a golyóban. Figyelj. Ez még rá is gecizik. Gratulál. Én direkt rászok. Toljon neki az a Tönkretettem a gépet. Mit csináltál? Legalább YouTube-ra megy. Szétlőttem, geci. Megtámogattam egy kis ólom. Legalább YouTube-ra? Milyen nézve? A homok. Ja, kérünk egy típét. Hát hogy az anyádban nézel ki meg szemétláda? Na, álljál! Csocsó, azt csókolom. De ne lőj nyomorul ki. Ne bántsál. Ne lőjen! Ne lőjen, gecifejű! Jó van, Velem elment, jönnek a menjetek! Menjetek! Ez az aggesszív lő. Menjetek el!
Lőjétek le, hát lőjétek le, baszki, lőjétek le, baszki, itt lőtteggel ez a köcsög. De azért. Ennyi. Nem tudom elrakni a parát. De én már megvakultam. Megvakultam. Megvakultam, gyerekek, megvakultam. Nem akartam. Nem baj. Nem akartam, bazd meg. Félrehúz az AK. Vitt. Na, mit mond az... Várjál, Mondjuk egy jó vicc. mit mond az orosz kecske a jugoszláv birkának? Na? Semmi. Hát ez hülye. Gyerekek, kinek tettél cigányok? Te. Én. Nem, azért cigányokat tisztelni kell, baszki. Az aki egy Mert- 1200-es zsigoliba, bazd meg, bele tud pakolni egy egész vasúti vonalat, azért az már tud valamit. Az jogos. Hallod? Ez most miért kellett? Már lejárt a köröm. Hallod? Legyen ez. Vagy bóna eszed, vagy mit mondod? Már lejárt a kör. Na, bazd meg, van, most nem foglak tudni lelőni. Már én is veletek vagyok. Hallod? Bani. Jó van. Mi van? És most olcsóbb lett a kenyér? Már én is veletek vagyok. Jó. Rohadjál ketté, te nyomorult majomszar, te. De az Rohadjon el itt apád lövöldök, alatt bazd az meg. ágy. Te. Nézzék le, Jó, hogy menjünk. nem venni semmit. Menjetek csocsozni. Ez a jugoszláv, ez a... De meg ne álljál már bele a papagetti késembe, jó bazd meg? Hát oké. Ki az a paraszt? van ez a jogkagageti. Kis faszopó geci. Melyik Hát az a oké. geci? Várj már, melyik az a jugoszláv kagageti? Te ki vagy? Hát ölnek Hol vagy? beszél. Hiába bujkált, látlak kis buzi. Én itt vagyok egy csocsó asztalnában az egy. Oké. De jó van, megbocsátok, gyere. Hol van az a kokogeti? Kurva fajtál, Hallod, Mortal Kombat közül? Vagy mi az ott? Nézd már a mocskos rohadékot, geci, Nem késel, nem késel. Várj, ez a jugoszláv koka, te vagy? Ez itt, ez itt. Hallod? Rajtam izé Hallod? lesz. Mi a Kirakta neve? fel, Majom. hogy kirakja fel YouTube-ra a videót? Ez a Let Me Say gyerek. Na és akkor mi lesz amúgy a neve? Mondtam, hogy ez a jugoszláv koka gisketi. Azt írd be, hallod, geci, C1.6 csocsó. Hogy a faszomba tetszőt használnak? Hallod? De már fel is raktad? Nekem szoknya lett. Rajtam szoknya van. Menjünk akkor egyet teniszezni a Sanyi. Most jöjjenek. Hol a tenisz? Hol a tenisz? Ott hátul a izé, ott hátul a... Jó, de megölnek minket. Látod, nyomorultak. Melyik buzi lövöldözik rám, bazd meg? A faszom ki van már. Az A betűs buzi fasz. Ja, az A betű meg ez a kokageti, bazd meg. Hol van a izé tenisz? Én itt vagyok hátul. Ott van hátul fönt a izénél a... Megyek én is. Dehogy viszi a halál az, akinek Hol van a apanya van. teniszpálya, bazd meg? Dig. után következő ütőbe medence. Hallod, te Istenem, kopani még nyakú. még Hallod, szurkoló Suzy, kell merre neked van? is. Hallod, nekem kell Hol szurkolni, van nem a kell. kurva teniszpálya? Ja, megvan a teniszpálya, itt van hátul, gyerekek. Gyerekek, itt van hátul. Gyertek, Jó. gyertek. De a kurva Isten megbassza egy jó édes, rohadt kurva fajtádat azt. Azt a nyomorult De geci bazd meg, mi a kurvát. faszomat kell lőni, gyerekek? Oké. Hát, ez nyomorult, lőjétek már a le. tető mellett, kezdjük innen a tető mellett, hogy utána rá lehessen ugrani. Várjál, na várjál. Mondom, Ne lődözzetek, már nyomorultak. Már nyomorult a vagy. tető mellett, hogy rá lehet egymásra ugrani még a tetőről is. Na gyere, pattanj, papa. Na gyere, szokna. Én itt vagyok. Én itt vagyok a tetőn. Várjál, ugrok tető, hogy tudjak üzelni. Csak nem lehet kettőt ugrani, az az egy hiba. Ja. Mit, hogy ugorjak ez a... Ne lőj le, te retardált.
Ó, hogy a kurva anyádat nem kapott fájdot. De mire lőtte, nyomorult? Most fedezte valaki bátyja. Ne, lefog, ne, Istenem, nem igaz. Na, Weapon acquired. na nézlek, te aberált. Kit? A téged. De, apaték. Bocs. Beszart. Mert Hát, nyomorult a mert- Jules. A Ez Jules az olyan nyomorult, látjátok? Hallod, Will? Halljátok, kéne egy Rakjuk izé, meg. nem? Én azt Kéne hittem egy- amúgy, én azért lőttem le Willt, mert azt hittem, hogy ő az a betűs gecifasz. Nincsen Joker Mike 10, mi a neve? The Jailbreak server. Az jó lenne pedig. Ja, ott olyanokat lehetne állatkodni. Van egy Jó, jó, jó. hallod, van egy jó szerver. Nem megyünk át? Rohadjál meg! Ó, terrorista lettem. Játszunk rendesen a faszomba. Kész. Aki nem lő, az meghal. Hát az egyértelmű. Oké, elbújok a nő mögé. Ó, milyen segge van.